Na háló, sziasztok! Köszönöm szépen a 3500 feliratkozó pont maradt meg reggel. Köszönöm szépen, lassan 1800 követő TikTokon. Engem már most a rajongók már mozzaklatnak igazából. Le kéne menjek kamerával ezen a pályán. Menjek? De srácok, menjünk egyet biciklizni. Akadálypálya, genyó, vagy mi a ló tetű. Legnehezebben menjek? Az melyik is? Ez? Hú! Oké, let's go! Még jó saras! Nem hallok semmit, de mindegy. Hú, de saras, gyerekek. Az ülésemet le kéne rakni. Jó. Pumpa, pumpa. Kikerüljük. Nagyon jó. De sáros. Jézusom, de sáros. Hopp, és vége. Fúj, de undorító. Igen. Ami esküszöm most jó tempóval. Igen. Ja, csak az elejére kellett volna állítanom az ülést, nem közbe. Itt van előttem Olax Public. Alias Oliver harcos. Fölvettem! Direkt oda hajoltam. Úgy potyog le a sár a biciklimről. Merre? Neked kéne csinálni egy vészfékezést, nem is tudnál. Hát de ha valamikor adná a szituáció. Mindjárt láthatjátok is. Itt van előttünk. Ez egy nagyon szép park, tiszta ilyen balatoni vibe-ja van. Okos pad, ami nem is működik igazából, majd nem tölti a telefonomat. Hát nem. Majd Balatonon is lesznek ám ilyen videók. Na ezzel a biciklivel tekerni így. Sima. Ezekben az utcákban a legjobb teker. Ja, itt mi lehet? Ja, azt itt. Fú, de elmennék most az a paintball pályás erdőhöz. Nem tudom, esküszöm, az a kedvencem. Úgy elmehetünk arra. Akkor föl kell menni rohadt egy dombot. Én benne vagyok. Igen? Aha. Ja, itt most akkor el kell mennünk először az izén? Föl a rendes úton, Ja, azt vágom. Itt fölugratunk. Júj! És lábbakarás. Az matta teteje? Nem. Mi az, hogy nem? Hú! Ott fogunk visszajönni amúgy. Azt a kutya. Nem fog látszani amúgy semmi, de onnan jövünk. Itt vannak a víztárnak, mutasd meg. Putyíts be, hogy jó, de nem így, mint a legugolnál. Brother, what's that?
Gondolkoztam, hogy hozzam el a hamburgeremet otthonról, de... Yeah, boy. Mi a hamburger? Rendeltem Mamekiből. Annyira félek, hogy le fog esni a láncod, az fejbe csap engem. The autópálya. Jön egy car behind me. Jaj! Hú, a kis bárányok! Jobbra vesszük az irányt. Ahogy tanultuk. Fú, de utálom ezt a szagot. Ilyen van a Malomvölgyén is. Igen. Na? Az igen. Ja, tiszta horror. Igen. Meg itt a temető, és azóta ez nagyobb lett. Ott vannak a tornyok. Hát igen, ott álltunk meg. Igen. És most jön a legjobb része egész Kozármislennek. Miért a legjobb? Nem tudom, árnyékos hely, lejtő. Új telep a kedvem. Egy lók ki. Jöjjön már egy sikló velünk szembe. Vagy valami medve, vagy valami, és akkor legalább valami content. Egy ilyen nagy sikló, ami én láttam mikrofon, TikTok meg videót, ahol egy nő kávóval szemben is Magyarországon ezt egy ilyen sikló, azt így vicsorgatva, meg így támadta, hogy egy sikló volt, és ilyen rohadt nagy. Igen. Gondolj bele, ide így hívjuk. Ha vagy valami állat, érted, valami content lenne. Farkas. Ja, egy dinoszaurusz, T-rex innen kifutna. És körbe is értünk. Igen. Akkor már még egy kör, nem? Aha. Erős váltás volt ez tőlem egy kicsit. Nem kapcsoltam vissza a teleszkópot. És így jöttem végig le a Kozármislennek a legjobb részén konkrétan, hogy szétrázta a seggemet. Pedig ott úgy akartam volna lejönni, hogy izé. Nem akarsz egy fagyit? Hello, én édes töltségbe kérnék szépen egy gomosz karamelt, meg van éjjel. Ugyanúgy édes töltségben egy gombóc epres sajtot és egy karamell. Hello. Hú, ez már csöpög. De jó. Jó, hogy nem a kamerát tetted be. Inkább azt tettem volna le. Mi az, hogy nem ettem le a kamerát? Azt mondja, inkább azt tettem volna, az beletörött. Nem is tudom, lehet a fényerelét állítani a kamerának. Hogy sikerült? Nem tudom. Fia mágneses. És hozzáragadod azt a fia. Emeltve? Ez legalább jó, mert nem fújja el azt, hogy... Milyen jó izé fog neked. Figyeld arra. Sziasztok, srácok. Figyeld. Mi látom magam onnan is. Visszatértünk, srácok. Itt van a stadion. Jaj. Megy a stadion. Így fogok végigmenni az utcán. Azért hogy megyek már? Csak előbb szeretnék egyet ordibálni.